Miután megnéztük a Veronai Arénát, a Teatro Romanót, Giulia házát, a Ponte Pretát és a Veronai naplementét, egyet aludtunk, másnap elbúcsúztunk Veronától, autóba pattantunk, el is indultunk, hogy egy újabb olaszországi várost fedezzünk fel, de útközben megálltunk a Gardatónál. Második nap reggele, illetve a második rész is itt kezdődik a Gardató partján. Ez a tó Olaszország legnagyobb tava, és az utolsó jégkorszakba keletkezett. Mindenféleképpen meg akartam tapasztalni, hogy milyen egy második jégkorszakban keletkezett tónak a vize, mert ugye az ember az tapasztalatok alapján tanul, hát azt hiszem, sikerült ezt megtapasztalnom. Kávét szürcsölgetve rájöttünk arra, hogy itt a tó mellett nagy izgalmakra nem kell számítani, sőt, világhírű múzeumokat se fogunk itt látni, viszont ide nem is azért utazik az ember, hanem elmerüljön a természet szépségeibe, illetve a tó körüli városok hangulatában. Azért templomokkal itt is találkoztunk, és amiben lehetett, be is mentünk. És ott is egy templom. Bemegyünk? Van választása? Nincs. Rájöttünk, hogy a tó körüli hangulattal soha nem lehet betelni, viszont nekünk tovább kellett mennünk, ezért újra autóba ültünk, hátrahagytuk ezt a mesébe illő helyet, és elindultunk utazásunk utolsó célpontjához, amit ki is találtatok a dombról Milánon, viszont ne vágjunk ennyire a dolgok közepébe, hiszen a napunk az nem itt kezdődött. Szállásunktól nem messze, mindössze 5 perc metrózásra volt található a Bosco Verticalen. Ez egy díjnyertes, 7 részből álló toronyház, erkélyein, teraszain fák nőnek, így egy varázslatos függőerdőt képeznek, kicsit olyan, mintha az ember a majmok bolygójába lenne. Ha úgy döntesz, hogy itt szeretnél lakást venni, akkor a malacpersejbe sokáig kell félrerakni a pénzt, ugyanis itt egy teljesen berendezett lakrész terasszal együtt 1,19 millió euróba kerül. Az biztos, hogy egy ideig én itt lakást nem fogok venni, viszont a megtekintése ennek a függőlegesen növő erdőnek teljesen ingyen van. Miután utána számoltunk, és a matematika kiadta, hogy a családi fészek az nem itt lesz, újból metróra szálltunk, és nem is máshova érkeztünk, mint a Milánói dómhoz. Hogyha a női nem tagjaként érkezel a dómhoz, arra mindenféleképpen figyelj, hogy ne rövid nadrágba vagy miniszoknyába akarj belépni, mert nem fognak beengedni, legalább egy kendő legyen nálad, vagy pár euróért vásárolhatsz ilyen fehér akármit, viszont ezt a pár eurót másra is költhetnéd. Sajnos a videó nem adja vissza Milánói dóm méreteit, de elképesztően nagy magasságok vannak itt. Talán, hogyha megnézitek, mekkorák az emberek, mekkorák a falak, az oszlopok, a boltívek, akkor el tudjátok képzelni. Hogyha már jegyet váltottál és megnézted a dómot belülről, akkor mindenféleképpen érdemes felmenni a tetőre. Mikor felérünk, láthatjuk, hogy ezek az olaszok nem aprózzák el a templomépítést, és nem is hiába épült ez a templom 600 évig. Ott ma már voltunk. Mindig, amikor Olaszországba járok és szembe jön velem egy templom, Olaszországban elég gyakran látunk templomot, szörökké valóságig képes vagyok állni és csodálni annak minden egyes részletét. Bizonyára senki nem megy úgy el Milánóból, hogy a dómot ne nézte volna meg. De innen tovább is indultunk, úti célunk mi más is lehetne, mint egy új.
kirándulni jártok akármelyik városba, akkor vegyétek a fáradtságot és gyalog próbáljátok felfedezni a várost, mert vannak olyan helyek, amelyekről a utikalauzok nem írnak, és ti viszont belebotolhattok ilyenekbe, és kár lenne kihagyni. Mi is gyalog bandukolva fedeztük fel a Szent Fiona Park növény és állatvilágát, a köveken napozó teknősöket, a vízfelszínén muszkáló kacsákat és a tóvizében játszadozó halakat, illetve tovább sétálva a park végébe található Giuseppe Garibaldi emlékére állított diadalívet. Ez egy ugyanolyan diadalív, mint amilyet láthatsz Berlinbe, Párizsba vagy akár Bukarestbe is. A két világ hősének, Giuseppe Garibaldinak az emlékére emelték ezt. Lesétált kalóriák pótlása után egy olyan helyre érkeztünk, aminek létezéséről sokat olvastunk, viszont a valóságban látni azt számomra egy mai napig feldolgozatlan élmény nyújtott. Ebből a pár képkockából már ti is kitalálhattátok, hogy a milánói köztemetőbe sétálunk, azonban számomra ez a temető sokkal inkább volt egy szobrászati vagy építészeti kiállítás, mint a halottak csendes nyughelye. Életben vannak olyan dolgok, amikor azt hiszed, hogy semmi nem tud meglepni. Sétálva a temetőbe is azt hittem, hogy már semmi váratlan, semmi úgy nem tárul a szemem elé, semmi szokatlannal nem találkozhatok, de akkor megláttam ezt. Egy kicsit olyan érzésem volt, hogy ebben a temetőben is úgy épültek a sírhelyek, mint a legtöbb olasz dolog, hogyha lehet nagyot építeni, szépet építeni, és egyben nagyot is szépet építeni, akkor ezt miért nem csináljuk meg? Róma, Egyiptom. Róma, Egyiptom. A temetőben eltöltött hosszabb idő után már csak céltalanul bolyongtunk a városba, sétáltunk a város utcáin, de így is rábukkantunk történelmi helyekre, amelyekről az utikalauzók is írnak. Mint a Palazzo di Brera, egy 17. században befejezett milánói palota, mely a világhírű Brera képtárnak ad most otthont. Egy érdekes története van, a 12. században megkolduló barátok rendje, amely gyapuszövéssel foglalkozott, addig lakatlan területen épített egy házat, amelyet Brerának neveztek el, majd ezt a palotát, amit a mai nap is láthatunk, 1651-ben kezdte el építeni Francesco Maria Ricci, majd fia fejezte be. 1773-ig a jezsuiták itt ebben a kastélyban éltek, akkor felszámolták a rendjüket. 1776-ban az általunk is jól ismert Mária Terézia a palotát a Székművészeti Akadémia székhelyévé tette, melynek része volt a képtár is, és azóta a világ egyik legelismertebb képtárának ad otthon. Megnéztük még Leonardo da Vinci szobrát. Ezek voltak azok a helyek, amelyeket mi fontosnak tartottunk megnézni itt Milánóban. Elfáradtam bár, de törve nem érkeztünk meg milánói dómhoz, ugyanis azt mondják, hogy délután még lenyűgözőbb látványt nyújt, és ezt mi is meg tudjuk erősíteni. Ezzel zártuk a mi olaszországi kirándulásunkat. Voltunk Veronában, a Gardatónál, itt Milánóban, és ismételten nem okozott csalódást ez az ország. És tudjátok, hogyha tetszett a videó, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!